Üdvillő módon mindenkinek. Napjainkban az energiatárolás egyre fontosabb kulcskérdés kezd lenni. Ugye, ha visszatekintünk egy kicsit, amikor én megkezdtem az én projektemet, hát akkor még egyesek ilyen csúnyán néztek rám, hogy így feleslegesen ennyi pénzt beleölni azért, mert egy év múlva úgyse lesz jó. És hát az ellen példáját bizonyítottam, hogy hát nem egyéves a rendszer, és szépen működik egyébként, és teljesen elégedett vagyok vele alapvetően. Most már persze a média is mást kommunikál, most már náluk is fontos az energiatárolás, tehát olyan érdekesen váltottak, olyan nagyon hirtelen fordult az a kocka, hogy egy darabig ugye azt mondták, hogy felesleges, és hogy az soha nem térül meg, utána meg így bevallották, hogy hát mégiscsak kell az. Tehát ezt a részét nem tudom hova tenni egyébként. Mert én tudtam, hogy kell, meg nyilván azért építettem magamnak ezt a dolgot, mert tudtam, hogy nekem ez jó, hogyha nekem van üzembiztonságom. De hogy ők hogy borultak így át ilyen hirtelen egyik oldalról a másikra, ezt így nem tudom hova tenni. Fontos viszont az, hogy alapvetően hiába van egy ilyen akaratunk, hogy hát na majd most mi egy ilyen energiatárolót összeépítünk, ha nincs hozzá megfelelő szaktudásunk, nem fogjuk tudni összeépíteni, se nem rosszul, se nem jól. A szaktudás nélkül ez nem fog menni. Természetesen vannak kész termékek is már erre a feladatra, amik jól működnek, és természetesen arra is gondolni kell, hogy elárasztották a piacot olyan változatú akuk, ilyen neve nincs márkáktól kezdve mindenféle fajta, amik között vannak jók és vannak rosszak is. Na most ember legyen a talpán, aki kiválassza, hogy melyik az, amelyik jó. Mert van olyan, ami jól néz ki az első pillanatban, és lehet, hogy egy év múlva már nem úgy fog működni, viszont lehet, hogy van pont olyan, ami tökéletesen működik, de mondom, ki fogja azt kiválasztani, hogy melyik az, amelyik olyan, hogy 5 év múlva is úgy fog működni, ahogy azt elvárjuk tőle. Nem egy egyszerű feladat. Megismerkedtem egy debreceni céggel, akik egy akupaknak a fejlesztésébe fogtak, tehát a nulláról felépíteni a dolgot, és az viszont úgy működjön, ahogy azt elvárjuk, tehát tökéletesnek kell lenni, szigorúan. Megfelelő méretű legyen az akupak, tehát ez egy kulcskérdés, hogy használható legyen már egy egység is, tudjon kommunikálni az inverterrel a BMS, amennyiben az inverter is olyan. Ez egy másik kulcskérdés egyébként, hogy amikor azt mondja az ember, hogy jó, én veszek egy invertert, akkor olyan invertert vegyen, ami tényleg stabil és jól működik, mert hiába veszünk ilyen nagyon olcsó invertereket, azzal ideig óráig el lehet lenni. Teljesen oké és teljesen jó. De ha nem tudod hálózatra kötni, akkor ott ez egy eléggé nagy hiba. Tehát azért mindenképpen arra kell törekedni, hogy olyan invertert vásároljunk, amit bátran rá tudunk kötni a hálózatra, és tudjam ezt a vegyes üzemet nekünk, hogy a évnek a 85%-ában valóban ne vételezzen a hálózat irányából semmit, hanem tényleg fenntartja magát a rendszer. Nyilvánvalóan az is kérdés, hogy ugye milyen energiaigényünk van, stb. Tehát ezt még lehetne ragozni annyi sok irányba, hogy az nem kifejezés szó szerint. Na de itt van ez a debreceni cég, akivel egy kicsit beszélgetve, hát ugyanezeket a dolgokat élték át, pont, mint én a kis akupakomnak a készítése során, hogy nem olyan minőségű cellát kaptak a forgalmazótól, amilyet rendeltek. Aztán ment a beszélgetés, hogy ez így nem jó, nem ezt ígértétek, nem ez van az adatlapon. A forgalmazó is bevallotta azt, hogy hát olcsóusnak hív a leve. Na jó, de akkor adjál olyan cellát, ami jó. És akkor jó, az drágább. Oké. Lett drágább cella, és ugyanúgy nem működött jól. Na, ilyenkor lehet ugye bepöccenni úgy igazán, hogy az ember megint kiadott egy rahedli pénzt azért, hogy na ez most jó lesz, és nem lett jó. Tehát akkor hogy vállalja még ezek után a felelősséget? Hát itt a következő lépés már az, hogy gyakorlatilag felkeresni a akunak a gyártóját, a cellának a gyártóját, és tőle venni akut. Vagy megkérdezni tőle, hogy honnan lehet venni olyan akut, ami valóban A kategóriás. És jött a derekas válasz, hogy ilyen nincs. A gyártók szerint, ugyanis azt mondta, hogy azt meg kell rendelni, le kell gyártani, külső cég be fogja vizsgálni, és csak onnantól kezdve fog a végfelhasználóhoz, céghez, bárkihez kerülni. Ugye ez egy ilyen fontos lépés alapvetően, hogy az akupakunk jó minőségű legyen, hogy jó cellából kell felépüljön. Tehát nem felel meg B kategóriás cella, mert akkor, ha már az elején nem úgy működik, ahogy kell, akkor mit fog csinálni 5 év múlva? Tehát azért itt vannak azért kérdéskörök.
Na de nézzük ezt az akupakkot. Itt látható az elkészült akupakkunk, ami egy 14,3 kWh-s 51,2 voltos feszültségű akupak. Az EVE autóipari celláiból épül fel maga az akupak. Egy rozsdamentes acélházba került az egész dolog, és alapvetően, mivel ez a rozsdamentes acélház önmagában is egy szép kis súlyt produkál, plusz ugye az akuk és az egyéb szerelvények, görgőre lett szerelve, hogy ilyen könnyedén odébb lehet gurítani egyébként. Tehát ugye arra is gondoltak, hogy majd ezt, ha valaki meg akarja mozdítani, nem akar hátgerinc sérvet kapni. Ezt odébb tolom egy kicsit, kisepregetek, alatt visszáptolom. Egy beltérre tervezett akupakról beszélünk egyébként, tehát ezt nem kültéren kell elhelyezni. Na de nézzük is akkor, hogy is néz ki ez a dolog így előről. Kapunk kapásból 4 darab csatlakozót. Ugye itt vannak szépen a rozsdamentes csavarjaink, rugós alátét, stb. Úgy, ahogy azt illik. Van nekünk egy szép nagy kis megszakítónk, egy 200 amperes. Visszajelző ledek kerültek fel gyakorlatilag, hogy némi kis információt adnak már ránézésre is, hogy működünk, nincsenek riasztások. Ide kerültek fel ugye a kommunikációs portok. Természetesen van egy kibekapcsolónk is, tehát teljesen ki tudjuk kapcsolni az akut, ha arra van szükségünk. És van egy ilyen központi kijelzőnk is, ahol a BMS-nek némi adatait tudjuk ugye kinyerni. Egyébként egy 200 amperes PACE BMS került beépítésre. Nézzünk egy adattáblát. Az adattábláról le tudjuk olvasni a modellt, GB16280, a cellatípusa vasfoszfát, LiFePO4, akkumulátor kapacitása 14,3 kWh, névleges feszültsége 51,2 volt, cellakapacitása 280 Ah, maximum töltési feszültség 55,8 volt, maximum töltési áram 100 A, maximum kisütési áram 100 A folyamatos, 140 A rövid időre, ajánlott töltési feszültség 55,4 volt, IP védelem 21-es, tehát beltérre készült, fontos, minimum kisütési feszültség 48 volt, működési hőmérsékletünk plusz 10-től plusz 45 fokig. Tehát ezen kettő érték között kell, hogy legyen. A tömege 115 kg, és ott van még a gyártás ideje, és természetesen látunk egy-két vonalkódot és QR kódot. Ennek a QR kódnak egyébként van szerepe mindenféleképpen, ugyanis, mint mondottam, monitorozhatóság, azaz távolról is tudjuk monitorozni az akupakkot, és természetesen otthon is. Na, teljesen mindegy. A lényeg az, hogy az akupak egyenlőre láthatod, itt van a műhely közepén, itt meggurigázom. Itt van, sehova nincsen bekötve, és mégis tudom távolról monitorozni, hogy mi van vele. Hogy ő most milyen állapotban van, milyen töltöttsége van neki, stb. Stb. Na, ezt most mutatom neked. Nyitok egy QR kód olvasót a telefonon, és gyönyörűségesen beolvassuk ezt a QR kódot. Kapunk egy ilyen webcímet. Ezt meglátogatjuk. Konkrétan még mindig itt állok a telefonnal a kezembe, és az akupak még mindig nincsen sehova kötve. És mégis látom azt, hogy hány százalékon van az akupakkunk, mennyivel merül vagy töltődik, mennyire van feltöltve, tehát hány kilowattórát tárol per pillanat, milyen cellaeltérésem van. Amperórában is látjuk a dolgokat, hőmérsékleteket, stb. És ezek mind-mind olyan értékek, amik visszalapozhatóak, ugyanis ez folyamatosan loggolásra kerül, 5 másodpercenként konkrétan. Tehát azért ez nem gyenge, ami munka bele lett ölve csak ebbe a felületbe, hogy itt loggolás legyen, és hogy itt minden visszatekinthető, hogy mi történt, hogy történt. Ez a loggolás teszi nekünk lehetővé azt, hogy a garanciánk is éljen, ugyanis minden adat elmentésre kerül,
és nincs ilyen, hogy nem tudjuk, hogy mi történt az akupakkal. Hát tegnap még jó volt. Nem, megnézzük, hogy tegnap mi történt, mivel el van mentve az összes adat. Lehet látni, hogy hol milyen terhelések voltak technikailag. Nyilvánvalóan feltétele a dolognak, hogy legyen internet kapcsolat, mert ugye csak akkor tud loggolni. Fontos megjegyezni még azt, hogy az akupak minden védelemmel el van látva. De szó szerint minden védelemmel. Ugye olvashattuk a hátulján azt, hogy 100 amper folyamatos, ő ezt teljesíti is. De fel tudunk menni akár 140 amperig is rövid időre, nem fog panaszkodni, ha viszont fölé akarunk menni, akkor szépen, gyönyörűségesen tiltani fog egy az egybe. Tehát megvédi magát. Töltési irányban is olvashattuk, hogy 100 amper. Igen, ezt ő el is viseli egyébként, és ha ez is több lesz valami oknál fogva, szépen megvédi magát. Meg tudja magát védeni. Tehát nem túl tölthető, nem túl meríthető, nem lehet túl nagy áramot kivenni belőle, és nem lehet túl nagy áramot beletenni. Minden körülmények között megvédi saját magát. Kicsit beszélgethetünk még itt a méretezésről, hogy 14,3 kWh. Ez nem véletlenül lett ennyi. Ugye nagy általánosságban mindenkinek az az igénye, hogy ha már vesz egy akupakkot, akkor azzal már kényelmesen vigyen el egy legalább 5 kW-os invertert. Hát igen, ezzel el is tudod vinni. Ugyanis 100 amperrel folyamatosan merítheted, és a 3-as szorzószámot is betartjuk valamilyen szinten. És hogyha veszünk egy átlagos valamilyen 5 kW-os invertert, abban nagy valószínűséggel ugyanakkora MPPT is lakozik, ami azt jelenti, hogy nem csak az akupakkunk tudja kiszolgálni az inverterünket, hanem az inverterünk is ki tudja szolgálni az akupakkot töltés irányba. Egyébként én is részt vettem az akupaknak a fejlesztésében, és igen, csak a fejlesztésében, nem az építésében, tehát itt minden meg volt már álmodva, mire én már képbe kerültem, viszont a fejlesztésben és a tökéletesítésben részt vettem, olyan szempontból, hogy elkezdtem használni az akupakkot, és valós adatokkal szolgáltam, hogy hogy működik egy szigetüzem, ugyanis laborkörülmények között nem olyan egyszerű azt megoldani, hogy az ember itt tölti, meríti, jön a felleg, nem megy a felleg, most már nagyon töltődik, most már nagyon merül, tehát ezt elég nehéz kivitelezni, és a valós élet mutatja meg, hogy hogy működnek ezek a rendszerek, hova kell beállítani ezeket a feszültségeket, stb. Tehát egy pici részem nekem is volt a dologban, hogy ez tökéletes legyen. És egyébként emlékeztek? Éppen a 10 kW-os inverter tesztje zajlik. Már második órája húzatjuk 6,6 kW-tal. 51,4 volton van az akufeszültségünk, és ugye az akuk, azok ezek a szépségek. Kicsit így beláthattuk a kulisszák mögé, hogy háttérben azért nagyon-nagyon sok minden történik, és amikor odaér az idő, akkor meg fogjátok látni, hogy pontosan mennyi az annyi. Tehát minden nyomon követhető pontosan, hogy néz ki, mind néz ki. Még ha, hát igen, nem tudom egyszerre mutatni a dolgot, képernyőfelvétellel lehetne ezt a dolgot mutatni. Tehát, hogy folyamatos monitorozás alatt van az egész mindenség, hogy honnan indultunk, hova indultunk, hány órakor indultunk, tehát minden szó szerint, hogy 92,2%, 94%, ugye ezek a dolgok per pillanat fejlesztés alatt vannak, tehát folyamatosan egyre szebb és egyre jobbá fog változni. És itt megvan gyakorlatilag ugye az összes mindenség, hogy meg mind alakul. Amint azt látjuk, terhelés alatt a BMS nem tudja jól mérni egyébként a differenciát a cellák között, terhelés alatt, hogy rángatja az inverter, a BMS egyszerűen nem bírja, nem képes rá, hogy pontosan mérje, azonban ha a terhelés megáll, akkor ott azonnal visszamegyünk 1-2 mV differenciára mindösszesen, és ugyanez az 1-2 mV differencia kéne, hogy legyen, amikor végeztünk majd a teszttel is. Itt vannak egyébként maguk a merítőáramok, tehát ugye reggel korán történt meg, amikor egy kicsit csúcsra járattuk a rendszert, ilyen 105 amperrel. Aztán meg ugye beálltunk itt erre a folyamatosra, sőt egyszer adtunk neki megint ilyen durvábbat is, de most folyamatosan toljuk. És akkor itt látható ezen a görbén gyakorlatilag, hogy honnan indultunk, hogy
53,1 volt, terhelés alatt 52-ig esett be. Itt ugye visszafeljött a feszültség, mert üres járat volt, és itt szépen most már megyünk lefele gyakorlatilag. És 51,9. Hát én fél óránként legyen le egy tizedet, úgy látom kb. Ilyen elég érdekes. Lehet, hogy valamivel hamarabb, de nagyon-nagyon brutál egyébként. Jó az inverter is, nagyon szépen működik. Az akuk azok pedig lenyűgözőek szó szerint egy az egybe. Tehát azért kihajtani a 6 kW-ot, 6,6 egész pontosan, ott van. A folyamatos 140 ampert, ha kerekítünk, akkor is oda kell azért akku. És ezek az akuk bírják. Igen, 2 ilyen akupakkot kötöttem rá a 10 kW-os inverterre, és azzal hajtottam ki, nem bírtam lemeríteni. Hát nem véletlen bika a szimbólum. Azért bika, mert ez egy bika aksi. Ez nem semmi. És egyébként ugye zajlottak a finom hangolások, stb. Most érkeztünk el oda, hogy legyen egy végeredményünk, ami már a végső, a legutolsó. Tehát ez már tökéletesen működik. Itt minden szempontból megállja már a helyét. Erre a videóra ennyit. Ha tetszett, nyugodtan dobhatsz egy lájkot. Teljesen ingyen van, szinte már fizet. Ha még nem tetted, iratkozzál fel a többiekhez is, és a következő videóig is. Na csá!